Csak arról a néhány nőről beszélhetek, aki volt szíves lefeküdni velem. Hányról? Mi hányról? Hány lányról beszélsz, ha szabad Hogy tudni? hány lányról beszélek? Nem beszéltük már meg ezt a témát. Az meg lehet, de nem emlékszem. Na, hányról? Veled együtt? De pontosan számolj, és velem együtt. Tucat. 12 lányt fektettél le? Veled együtt? Igen. Hé, ezt meg most miért kaptam? Te disznó! De miért ütöttél Tudod, meg? hogy én hány férfival szeretkeztem? Meg kell, hogy üsselek, amikor megmondtad? 3. 3? 3 veled együtt? Te csak 3 férfival feküdtél le? Nem vagyok olyan disznó, mint te. Ki? Te! Ne. Ki volt a másik 2 férfi? John Francine és Rob Stanslick. Ah. Na hát, ezért vagy te egy disznó. Rosszul vagyok tőled. Akárkivel lefekszik, aki csak jön. Állattal, növényel és kőzettel. Kőzet növény, az nem is mozog. Ezért aztán nem is kell velük birkózni. Egy ekkora sértés után tartozol nekem. Halljam. Szeretném, ha eljönnél velem hétfőn. Hova? A suliba. Lesz egy előadás arról, hogy hogyan kaphatunk ösztöndíjat akkor, hogyha nem járunk iskolába. Nem lehet úgy beszélgetnünk, hogy ez ne jöjjön szóba. Ez nekem nagyon fontos, Dante, te olyan értelmes vagy, csak tönkre teszed itt magad. Szeretném, ha tovább tanulnál. Jézusom, hagyd abba, a fejem is megfájdult. Francba, miért kellett felállnom? Mert nekem viszont órám lesz veled ellentétben. William. Szia, Roni, hogy vagy mindig? Mi? Csak nem itt dolgozol. Nem, csak az emberemhez jöttem. Dante, ő William Black. Ő pedig Dante Hicks, a barátom. Szia, haver, csak egy szódát? És egy doboz cigarettát. Szóval mi van veled? Még mindig a széten bejársz? Nem, átmentem a momádba idén, hogy többet lehessek vele. Ez gyönyörű, haver. Azért szoktad látni Szilvát? Épp hétfőn beszéltem vele. Hétvégeken együtt lógunk. Ó, ez remek. Na, csak turbékoljatok tovább, igen? Szia, vigyázz magadra. Ő a habcsók. Ez a Bece neve? Szilvát találta ki. Az oboázáskor. Ezt hogy érted? Mert miután jól leszopták, szereti, ha csók közben visszaköpik a szájába. Ezt hívják habcsóknak. És ezt ő kéri? Ettől újra élvez. Ezt a Szilvát mindenre rá lehet venni. Ezt meg honnan veszed? Nem most mondtad, hogy habcsókolta? Szilvát? Nem, én habcsókoltam. De persze. Komolyan mondom. Te leszoptad ezt? Igen, mit gondolsz, honnan tudom, hogy... De hát azt mondtad, hogy csak 3 fiúval feküdtél le. Róla egy szót se szóltál. Azért, mert nem feküdtem le Csak vele. éppen leszoptad. Párszor bulisztunk együtt, sose feküdtünk le, csak hülyéskedtünk. Istenem, akkor miért mondtad, hogy csak 3 fiúval feküdtél le? Azért, mert tényleg csak 3 fiúval feküdtem le. Ez nem jelenti azt, hogy nem mentem el fiúkkal. Istenem, mindjárt elhányom magam. Sajnálom, Dante, azt hittem, hogy megérted. Pontosan értem! Azt tudom, hogy 3 fiúval feküdtél le, csak ennyit mondtál. Kérlek, csillapodj. Hányat? Dante! Hány fasz szoptál le? Hányat? Abba, hallgass már el, megmondom, Jézus! Én nem hiszem, amikor megmondod, hogy hánynál dugtál meg. Ez egészen más, és sokkal fontosabb. Hányat? Na? Körülbelül 36-ot. Mi? Körülbelül 36-ot? Ne kiabálj! Ezt meg hogy kell érteni? Körülbelül 36, benne van az enyém is? Akkor 37. Velem 37? Órára kell mennem. Az Isten itt. 37! A barátnőm 37 fasz szopott le eddig. Hé, most hová De mész? mai napig azt se tudtad, hogy hány fiúval feküdtem le, mert arra is lusta voltál, hogy megkérdezd. Téged csak az érdekel, hogy megdughattál 12 lányt. Én nem feküdtem le 12 fiúval. Nem, te csak leszoptad őket. Néha rábuktam néhány bránerra. Néhány! Az egyikük te voltál, az utolsó hozzátenném, amit persze te nem fogsz föl épésszel, ugyanis én hűséges voltam hozzád. Mindegyikkel te előtted találkoztam. Szóval ne nézz úgy rám, mint a város kurvájára. Mert neked sokkal több csajod volt én előttem. De miért kellett leszopni őket? Miért nem tudtál csak dugni velük, mint más normális ember? Odagugolni nem komoly dolog. Ha tetszett egy fiú, elmentem vele, és előbb-utóbb elét érdeltem. Csak azokkal feküdtem le, akiket szerettem. Elájulok. Szeretlek, ne ájulj el. Ha aztán megcsókolok, 36 srác ízét érzem Na, ma. megyek a suliba. Remélem visszajön a józan eszem. 37. Szia, Dante! Hé, próbálj nem leszopni senkit, amíg elérsz a parkolóba, jó? Hé, te, gyere csak vissza!